Dobrý večer, milí diváci. Naše dnešné vysielanie bude prebiehať v znamení Vianoc. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Mai adásunk a karácsony jegyében fog zajlani. V nedeľu 21. decembra v miestnom kultúrnom dome mohli obyvatelia obce opäť spolu osláviť Vianoce pre každého. December 21-én vasárnap ismét együtt ünnepelhetett a falu lakossága a helyi kultúrházban a Mindenki karácsonyán. Pri vstupe do kultúrneho domu čakal obyvateľov krásne pripravený Betlehem, ktorý chváli usilovnú prácu zhotovujúcich toto dielo a ktoré svojou krásou prinieslo vianočnú atmosféru do srdc každého človeka. Túto atmosféru posilnil ešte pekne vyzdobený stromček, tiež pekne prestreté stoly s červenými jablkami a ozdobami, ďalej aj slávnostný kultúrny program, ktorý otvoril spevácky súbor Búzavirák, ďalej Elvíra Ižáková, predsedkyňa miestnej organizácie Čemadoku a zástupkyňa starostu obce Helena Aggová privítali zúčastnených. A kultúrházba lépve egy nagyon szép Betlehem fogadta az érkezőket, dicsérve az azt elkészítők ügyes kezét, és amely szemet gyönyörködtetve teremtett karácsonyi hangulatot minden odaérkező ember szívében. Ezt a hangulatot erősítette tovább a színesen pompázó Mindenki karácsonyfája, a szépen megterített asztal piros almával és fenyődíszekkel, továbbá az ünnepi kultúrműsor, melyet a Búzavirág énekkar nyitott meg. Majd Izsák Elvira, a Csemadok helyi szervezetének elnöke és Aggová Helena alpolgármesternő köszöntötte a jelenlévőket. Tisztelt ünneplő közönség! Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves anyáikat! Nagy öröm számomra, hogy ilyen szép számban összejöttek a községi karácsony alatt, hogy együtt köszöntsük és ünnepeljük a Szent Szeretet ünnepét. Azt
Azt gondolom, hogy a szeretet nem lehet olyan kifejezés, ami elsüllyed a mai kommerc, semmit mondó reklámok világában. Vigyáznunk kell ebbe, a szeretet ünnepének, a szeretetről és lényegében a valahová tartozásról kell szólnia. Igen, mert tartoznunk kell egy közösséghez, amely nehéz napokat élt át egy gazdaságilag egyre romló világban. Ám annál inkább szükség van arra, hogy összefogjunk, érezzük, hogy tartozunk valahová, és így a múltat tekintve a jövőhöz vezessen útunk. Mindezt csak úgy érhetjük el, ha nem feledkezünk meg, honnan erednek gyökereink, hogy számtalan megpróbáltatás után mégis itt vagyunk. Szóljon a karácsonyi ének mindenkihez, beszéljen bármilyen nyelven a világban, a sok karácsonyi gyertya fényei gyújtsanak szeretetet mindenki szívében. Dicsőség mennyben Istennek, békesség a földön minden jó akaratú embernek. Köszönöm megtisztelő figyelmet. Príjemné nedeľné popoludnie, milí spoluobčania. Sme nesmierne radi, že i dnes sa táto sála obecného kultúrneho domu zaplnila a prišli ste, aby sme sa spolu potešili a spolu pripravili na najkrajší sviatok nás, kresťanov. Dnes v rozhlase jeden pán farár povedal, že sme zapálili 4. sviečku na adventnom venci, ktorá znamená plnosť svetla. Keď svietia všetky 4 sviece, je plnosť svetla a to je čas, keď prichádza Spasiteľ. Prajem nám všetkým, aby sa v každom našom srdci narodil Kristus Pán, lebo vtedy budú naše sviatky pokojné, láskyplné a požehnané. Ešte raz ďakujeme, že ste sem prišli. Na začiatku slávnosti boli obdarovaní traja šikovní mladí ľudia, a to Slávka Jášovská, Roberta Pelantová a Baláš Tárno. Ďalej bol obdarovaný Tichomír Cékus z príležitosti dožitia 60. roku svojho života a za vykonanú prácu v oblasti športu. Ceny odovzdá starosta obce František Sámson. A megnyitó keretén belül megjutalmazták falunk 3 fiatalját, Jászowská Szlávkát, Pelantová Robertát és Tárnok Balást kiemelkedő teljesítményükért. Továbbá polgármesteri díjban részesült Cékus Tihamér is születésének 60. évfordulója alkalmából és a sport terén végzett munkájáért. A díjakat polgármesterünk Sámson Ferenc adta át.